Sziasztok, én Blue Jammer vagyok, és úgy gondoltam, hogy elkezdek egy Survivor sorozatot, és itt a szemetek előtt fogom legenerálni, mert veszem is az a világot. Na, így, úgy túlélő. Survivor. Midi. Jó lesz. Akkor mondjuk csíkos tészta. Ja, csíkos tészta, jó lesz. És akkor kész. Na, disznó, ez már jó. Álljon. Vagyis királyság. Könnyűn játszok. Nem is akarok jó, és normálom mennyire hardon játszani. És azért nem hardcore lesz ez a sorozat, mert én nem vagyok hardcore. Itt az FPS-t. Pillanat. Lesz egy nagy akadás. És 90 FPS. Jó. Folytatjuk is. Elején ez a favágás unalmas, de aztán majd jobb lesz biztos. Csinálunk egy fabaltát. Elején nem hiszem, hogy házba fogok lakni. Visszük, ja, meghagyjuk. Már egy disznót akartam ülni. Igazából az lenne a második tervem, amit csinálok. Na. Tudom, szerintem valamilyen fehér fát is már ebből szeretnék házat építeni. Majd később, de hát most egy kicsit várunk ebből is. Még később ilyenből akarok házat építeni, de azért várunk ilyet is. Felhasználjuk eszközökre, meg chestre, meg olyasmire, de később majd ilyenből fogok házat építeni, ezt el szeretném mondani most. És boldog karácsonyt! Szerintem még most fölkerül ez a videó, hanem akkor meg utólag is boldog karácsonyt. Na. Hú, mekkora fel. Craftingba fennmaradni. Nem nagyon szeretném menni, de hát sem tehet mást. Ilyet még már nem akarok csinálni. Jó. Rögtön csinálunk is egy kardot. Mátnének. És akkor disznót. Már most ész vagyok. Nem, én nem igazából. Tudom. Most hol keresünk falut. Azt találtuk falut fogunk találni. Ki tudja. Szeretem, hogy a sivatagot átmenni ilyen kis társakat. Egyébként, hogyha beírjátok a seednek, amit... Ó, falu! Yes! Na, ez jól indul. Tudtam, hogy lesz falu. Valahogy sejtettem előre, hogy falut is fogok találni. Nem egy a Fraps. Nyilvánvaló. Egyébként mindig akkor szoktam történni, ha megy a Fraps. Akkor a legnagyobb is. De hát akkor most... És bárnya is van? Király. Van Kovács is vele, ez csak egy ilyen kis semmiség. Szóval ez egy kis semmiség. Vagy van Kovács is, csak én azt nem látom. Majd tudok kereskedni. Na futnak el. Kis semmiség. Sajnos, itt is jól fogok
lakni. És jól el fogok lakni. Most fölmegyek föl. Valamelyet eltulajdonítom. És akkor még mondjuk még vágunk fát. Szóval meg erre lesz. Erre van a falu. Vagy nem vágunk fát, inkább beköltözünk, vagy valamit csinálunk, de már fát nem vágunk, az biztos. Nem tudok sprintelni. Nem tudok sprintelni. Ugye milyen jumpolós vagy? Ide szerintem beköltözök. Ide szerintem jó lesz itt. És meg egy ládát. Itt karácsonyi textúrája van megint. Ja, tényleg valami nagy föl. Szerintem egy ideig fogok lakni ebben a faluban. És nem is nagyon akarok majd szerintem elmenni mindent. Már még nem. Miért mennék én, nem. Ha később nagyobb házat akarok építeni, majd esetleg akkor. Úgyhogy csak akkor majd esetleg. De azt akkor akkor esetleg. De az se biztos, hogy elmegyek. Nem itt lehet, hogy itt maradok örökre. Jó, azért örök nem. Azért nem vagyok itt. Na. Milyen bug? De mi ez? Milyen bugos? Ezt láttátok? Anyád. Oh, szép. Yes. Yes, it is. Na jó, most visszakaptam. Szuper. Visszakaptam ezt a szart. És ügyes voltam. Azért oda nem raktam be. De az ügyes voltam. Nem, Berek, nem, mégsem. Nem. Szanat. Egy zombit hallok. Fú, kezd egy kicsit idegesíteni. Túljárás, blokkok, környezet kell lenni, vízfolyásó. Azt mondom, áú! No. Minecraft! A szívbajt nem kell rám hozni, jó? Én megkapom, ugye, hogy nem hozzátok rám, nem hozott rám a szívbajt. Légy szíves, ezt már megértem. De gondolom ti is. Nem tudom, miért adtam oda. Úgy jól esett. Na, leindultam kőért, de közé kőt nem szedtem. Ügyes, ezt lebontom. Na hát kő, még ne? Egyszer már kő. Uncsi, mi? Nyugalom, nekem is. Fölmenni is nálam galálni. Ez de nem vicces volt ez. De jó ötlet volt ez. Na, este lehet vagyunk. De nincs állom még. Nem, de...
Na, ide szívacsik. Azért kicsit követ szedjünk már. Éhen döglünk. Aztán majd szerintem kivágom a estét, mert erre úgyse vagyok kíváncsiak. Mi történik este? Nem, szerintem kivágom. Nem fogok lesz. Nem fog semmit csinálni, az biztos. Fákját is. Azért fákját csinálok csak. Most. Ez az én tulajdonom. Itt van. Eljött már van fákja. Na, és akkor szerintem nem tudom hány percet tartani, nem jutottam stoppert. De akkor szerintem most meglátjuk, vagy nem tudom. Meglátjuk. Este lesz. Félhúzom látó távolságot, hát ha van arra valami. Gép az bírja. 30 FPS, nem áll. Na mindegy. Bírjad, gép, bírjad, bírjad! És mutas nekem valami szépségességes. Töltsd be nekem valami szépséget. Ne is tartom oda. Ugye? Nem,